Szuper. Siker? Most igen, akkor 10 látjátok? Ja, nem tudod nagyobbra. Jó így. Ekkorába tudom. Ez így jó nektek? Látjátok? Igen. Jó. Szuper. No, tehát. Ebben az előadásban alapvetően az elmúlt 10 éves terepi tapasztalataim, 13 éves terepi tapasztalataimból gyűjtöttem össze egy csokrot, hogy kicsit belelássatok abba, hogy kint a gyakorlatban milyen kérdésekkel szembesül egy olyan kutató alapvetően, tehát én kutató vagyok, aki természetvédelmi élőhelykezelési tervezéssel foglalkozik. A bevezetésben kicsit fogunk beszélni az alapmátrixról, úgymond, tehát hogy mikkel van dolgunk, milyen hatásokkal, milyen veszélyeztető tényezőkkel van dolgunk itt az alföldi vizes élőhelyek témájában, és utána pedig 3 fő téma körül fogjuk megnézni a vizes élőhelyek kezelési problematikáit. Az első lesz a kezeletlen vizes élőhelyek, hogyan működnek ezek, milyen hatások vannak benne, milyen hatások nincsenek benne, stb. Utána a különböző kezelési típusokat fogjuk megnézni, tehát hogy egy legeltetés hogyan hat egy vizes élőhelyre, egy szárzúzással hogyan tudunk hatni egy vizes élőhelyre, meg ilyenek. És a végén pedig egy néhány szó erejéig fogunk a vízmegtartásról beszélni, ami egy eléggé fontos topikká vált az elmúlt évben, 2 évben, amióta most már rendszeressé kezdenek válni, illetve több éven keresztül halmozódóvá kezdenek válni az aszály. Alapvetően elmondhatjuk, hogy az erdősztyepp, eurázsiai erdősztyepp zónának a legnyugatabbi blokkjába tartozik. Vannak nekünk löszös tájaink, homokos tájaink, illetve szikes tájaink is. Ezt látjátok, egy ilyen nagyon-nagyon szép mozaikosságban fordulnak elő nálunk. Onnan tudjuk, tehát a vegetáció alapkarakterén túl onnan tudjuk, hogy erdősztyepp zónába tartozunk, úgyhogy ha a világon megnézzük, hogy hol vannak erdősztyeppek, és aznak megnézzük, hogy milyen klímája van, akkor azt találjuk, hogy nekünk olyan klímánk van. Ez látszódik ezen a bioklimatikus modellen, a pirossal körülkerített részek makroklimatikai szempontból olyan jellegekkel bírnak, mint a világon máshol az erdősztyeppek bírnak. Tehát makroklimatikusan van nekünk jelen ez az erdősztyeppünk itt lokálisan. Ez a makroklíma azzal jellemezhető, hogy az év során nem folyamatosan humid környezet van, hanem van úgymond általában a nyárban van egy aszályosabb időszak, ami nem nagyon-nagyon erős, de mindig karakteres. Tehát a hazai alföldi élőhelyekhez hozzátartozik az, hogy a nyarak azok alapvetően aszályosak. Az aszály mértéke lesz ugye majd fontos, hogy normál erdősztyeppekről beszélünk, vagy pedig már a sztyeppzónába áthajló erdősztyeppekről. De az erdősztyepp tájokra alapvetően jellemző ez a fás-gyepes komponens együttes megléte. Tehát, hogy a tájban vannak gyeppfoltok is, meg erdőfoltok is, úgymond ugyanazon a termőhelyen is elő tudnak fordulni, és ebben önmagában az embernek még nincsen lényegi szerepe, ez teljesen természetesen is elő tud így fordulni. Ez az erdősztyeppeknek a legfontosabb tulajdonsága. Az erdősztyepp tájakban ugye nem csak zonális és intrazonális növényzeti típusok vannak, mint ahogy azt élőhely ismeret kurzus keretében már átbeszéltük ezeket a fogalmakat, hanem ezekben vannak úgynevezett azonális élőhely típusok is, tehát úgymond árterek, lápok, tavak. Ezeket is az erdősztyepp tájaknak a részeinek tekintjük. Ezek nem zonális erdősztyeppek, nem is extrazonálisok, nem is intrazonálisok, hanem ezek azonális részei az erdősztyeppes tájaknak. Azért fontos ezt elkülöníteni, hogy hiába, hogy az azonális, és azt megbeszéltük, hogy az kb. Bármilyen zónában ugyanúgy néz ki, azért a mocsarak, meg az árterek mégiscsak egészen máshogy működnek, mint mondjuk egy boreális zónában lévő mocsár. Tehát nyáron komolyan kiszárad, utána pedig erősen megtelik vízzel, és van egy ilyen nagyon-nagyon szélsőséges vízdinamikája. Tehát
úgymond alapvetően azonális, de mégiscsak van a zónára jellegzetes karaktere. A vízrendezésekről csak pár szóban, ugye alapvetően a mostani tájainkat eléggé drasztikusan meghatározzák a vízrendezés kor vagy óta történt események. Azért tettem idézőjelbe a vízrendezéseket, mert ez minden lett, csak nem rend alapvetően. Alapvetően 3 elemből épült föl. Az egyik volt a folyószabályozás, amikor valami ilyesmi dolgokat csináltak. Kiegyenesítettek folyókanyarulatokat, tehát átvágtak, illetve az egykori árteret felosztották hullámtérré és mentett oldallá. A hullámtérnek az a dolga, hogy ott menjen le az árvíz, ami korábban szétterült az egész ártéren. A mentett ártér, ami meg lett mentve, ugye ez nagyon szépen, mind a vízrendezés, mint a mentett oldal nagyon szépen leírja az alapszellemiségét ennek a 18. században elinduló, de 19. században kiteljesedő tevékenység csokornak. A második nagyobb lépés, vagy pillér, az a nagyobb ártéri mocsarak és siklápok lecsapolása volt. Alapvetően olyanokra kell gondolni, mint a következő térképen látjuk, a pocsolya térkép, amit szeretünk is, meg nem is. Ezek a nagyobb víztestek, amik itt előfordulnak, láthatók, ezek azért alapvetően ártéri mocsarak és siklápok voltak, ezeknek a mozaikja, és ezeket elég szépen és szisztematikusan megszüntették ebbe a 19. század végi időszakban. És a harmadik pillére, visszamegyek, hogy látszódjon, azok a kisvíztereknek a lecsapolása. Tehát amikor már ezekkel a nagy szabású dolgokkal megvoltak, akkor jöttek például a homokhátsági kisebb víztereknek a csatornázása, Dunasíknak a kis víztereinek a lecsatornázása, Tiszántúlon a kisebb víztereknek ugyanúgy az eltüntetése. És ebből kialakult ez a kép, ahol a piros a csatorna hálózatot mutatja, ezek alapvetően belvíz elvezető csatornák vannak nevezve, hivatalos nyelven, vagy szakmai nyelven, vízügyes szakmai nyelven. Ezek lehet, hogy a mostani aszályok kapcsán egészen más funkciót is fognak kapni, és lehet, hogy a nevük is meg fog változni, ki tudja, mert nem belvíz elvezető, hanem belvíz megtartó, vagy vízkormányzó csatornák lehetnek ezek zöméből. Jó, hogy néz ki egy ilyen nagyobb mocsár vagy síklápnak az eltűnése? Itt van a Kissárétnek a belső blokkjának a második katonai felméréses ábrázolása. Egy mocsárvidék, alapvetően nincsenek rajta keresztül utak, még csónakkal is nagyon-nagyon nehezen látják, hogy teljesen el van nagyolva ez a felbontás. Tehát így kb. Ezt onnan tudták, hogy innen mondták, hogy itt van bent egy kis víztér, tehát hogy így térképezték ezt annó. Na ebből egy ilyen táj lett. Ott fut a Sebeskörös, ugye a maga 200 méter szélességű hullámterével, és az egész mocsárrendszer az teljesen fel van szántva és be van csatornásítva. A talajvízszint csökkenés, ami egy nagyon fontos következménye már a vízrendezéseknek, az alapvetően ezen a rajzon, ami azért ez az ábra, ez néhány sebből azért vérzik, de nagyon-nagyon szépen szemlélteti a jelenséget. Itt a homokhátságot látjuk, Duna-Tisza, itt pedig maga a homokhátság van, igen, Duna-Tisza közét látjuk, és itt van a homokhátság. A lényeg az, hogy korábban úgy működött a rendszer, hogy ami beesett itt csapadék a homokhátságon, az kiszivárgott egyfelől lábzónában, tehát a homokhátság két peremén, másfelől pedig ment tovább mélységi vízként még távolabbra, egészen a Dunáig és a Tiszáig. Na mostanra ez így változott meg, tehát alapvetően a homokhátság tetején esett a legnagyobbat a talajvízszint. Itt vannak olyan helyek, ahol 6-7-8 métert csökkent az elmúlt 150 évben a talajvízszint profilnak az átlaga. És emiatt azok a kis vízterek, amelyek korábban nem voltak a tájban, például a lábzóna, az tipikusan ezekből a szivárgó vizekből élt korábban, ezekből voltak láprétek ott, azok mostanra felszámolódnak, vagy fel is számolódtak már. Tehát egy nagy részüket már múlt időben tehető.
Ebben alapvetően nem nagyon volt változás az elmúlt néhány 10 évben, tehát amikor megcsinálták a 20. század közepén ezeket a első felébe ezeket a lecsapolásokat, akkor zökkent nagyot egyet a talajvízszint, utána kezdett valamennyire stagnálni, és most látunk egy következő zökkenést az elmúlt néhány év szárazságának a eredményeként. Ez egy teljesen mostani térkép arról, hogy a talajvízszint most hol tart az elmúlt 30 éves átlaghoz képest. Tehát ebben a február hónapi elmúlt 30 éves átlagban ahhoz képest. És ha megnézitek itt a stálázást, itt ez a nagyon piros az 2 méternél nagyobb eltérés, mínusz eltérés, tehát 2 méterrel van mélyebben most a talajvízszint, mint az elmúlt 30 éves átlag, valahol pedig csak idézőjelben 1-2 méteres. Ez azt jelenti, hogy beszakadt a víztükör, ezt így, vagy a talajvíz tükör. Azt látjuk, hogy ami korábban megtörtént, hogy télen visszatöltődnek a talajvíz tartalékaink, az most nagyon úgy néz ki, hogy idén nem nagyon fog tudni megtörténni. Nagyon-nagyon-nagyon enyhe az emelkedése a legtöbb alföldi tájban a talajvízszintnek. Oké. És ez alapvetően miért van, illetve mi az a még fontos alapmátrix, ami az alföldi vizes élőhelyeket érinti, ez a változó klíma. Szerintem nem nagyon kell magyarázni ezt az ábrát, élőhelyismereten meg is beszéltük részletesebben. Magyarország éves átlag hőmérsékleteit látjuk 1901 óta. Elmúlt 10 évből, vagy elmúlt 10, tehát a legmelegebb 10 év az mind 2000 utáni, stb. Egy eléggé komoly melegedésnek vagyunk tanúi, és ezzel párhuzamosan csökken a csapadékos napok száma, tehát egyre szélsőségesebb a csapadék eloszlás, egyre kevesebb napon, tehát egyre kevésbé kiegyenlített módon esik le a csapadékunk. Ez alapvetően a két legfontosabb hatása, vagy jellege a klímaváltozásnak Magyarországon, amiről most már egyáltalán nem kérdés, hogy az emberi üvegházhatású gázkibocsátás okozza ezeket a klimatikai átalakulásokat. Ha bárkiben még kérdés lenne ezzel kapcsolatban, az nyugodtan magába letekerheti ezeket a hangokat, mert hogy teljesen tudományos szempontból teljes mértékben konszenzus van abban, hogy az emberi aktivitás, emberi üvegházhatású gázkibocsátás okozza ezeket a klimatikai átalakulásokat. Mert hogy klimatikai átalakulások mindig is voltak a világban, de egészen más, amikor ezt a természet saját maga generálja, meg egészen más, amikor mi fosszilis tüzelőanyagok tömegét égetjük el, és jól láthatóan összefüggésbe helyezhető ez a mostani klimatikai átalakulással, aminek az alapja a globális felmelegedés. Az amok leállásával lehetnek ebben még változások, de alapvetően ez a trend, ez eléggé stabilnak tűnik. Oké. Így van, tehát a klímaváltozás nálunk makroklimatikus szárazodást eredményez. Az előadás során itt lesznek ilyen kis szürke boxokban a főbb ilyen take-home message jellegű dolgok, ami abból a kis sztoriból hazavihendő üzenet, talán így lehet mondani. Jó, hogyha a klíma változik, akkor értelemszerűen a növényzeti zónák is változni fognak. Itt látjuk az 1901 és 90 közötti, 1970-2009 közötti, 2011-től 2050-ig, és 2051-től 2100-ig tartó időszaknak a térképét. Erdősztyeppjeink voltak még a 20. században. Most ebben az időszakban, amit most élünk 2025-ben, jelenik meg a sztyeppklíma, és egyébként ezt látjuk is, tehát ez egy predikció, ez egy közel 15 éves predikció, és már történik, tehát már elkezdett megtörténni, és utána várhatóan, de hát erre ugye főleg az amok leállás miatt nem nagyon látunk rá, hogy a század második felében még milyen változások lehetnek. Ami viszont egy fontos dolog lehet,
mostanában nagyon szeretjük mondani ilyen víz-visszatartás, víz-megtartás témakörben, hogy elsivatagosodik az Alföld. Ezt kicsit szeretném differenciálni ezt a képet. Tehát alapvetően itt látunk a Walter-diagramot, a csapat nagy részével megbeszéltük, a kék a csapadék, a piros a hőmérséklet, havonta sok éves átlag van kiábrázolva. Jó, így tömören. Így néz ki egy erdőklíma, így néz ki egy tipikus sztyeppklíma, így néz ki egy erdősztyeppklíma, tehát Szegeden, ami nálunk volt 1990 és 2019 között, még ez teljesen klasszik erdősztyeppklíma volt, majd pedig az elmúlt 4 évnek az átlagát, hogyha nézzük, akkor látjuk, hogy eléggé kezd el kilapulni a csapadék görbény, és már át is metszi a hőmérséklet görbét, ami ugye azt jelenti, hogy több párolog, sokkal több párolog, mint amennyi leesik abban az adott hónapban, tehát egy ilyen eléggé komoly, arid időszak az év során. Igen, és ugye ez is még csak a félsivatagnak a klímadiagramja, tehát látjuk, hogy ebbe az irányba haladunk, de még azért nagyon-nagyon távol vagyunk tőle. És amit a hosszú távú előrejelzésekből megtudhatunk erre vonatkozóan, ez egy nagy Nature-ben megjelent 2018-as cikknek a világ bioklimatikai várható változásai, és ebben a Kárpát-medence ugye a mostani képe, illetve a jövőbeli képében ezt a sárgát látjuk, tehát ami a sztyeppeket jelöli, azt látjuk bekúszni Magyarország területére, ez a BSK klímazónának tekintető, száraz sztyepp, hideg. Itt a hideget nem úgy kell érteni, hogy a nyarak hidegek, hanem hogy van fagy az év során, tehát úgy hideg. Tehát nem a forró, hanem a hideg, hűvös, mérsékeltői verziója ennek a száraz sztyepp klímának, ugye ez a Köppen féle klímaosztályozási rendszerben. Tehát még hosszú távon is alapvetően azt látjuk, hogy húzamosan benne fogunk maradni még a sztyepp zónában, tehát az, hogy elérkezzünk a félsivatag zónáig, tehát félsivatagosodásról vagy sivatagosodásról beszélhessünk, az azért egy következő minőségi szint. Jó, ez ilyen farkast kiáltó kakas egyenlőre most még. Jó, és reméljük, hogy nem jutunk el oda, hogy valósággá válik. Tehát az éghajlatunk sztyeppesedik, mert hogy ez makroklímá függő, az, hogy táj túlhasználatával hol indul el a homok, meg ilyenek, és úgymond lesznek félsivatagnak kinéző tájrészek, az egy egészen más dolog, de a bioklimatikai modern rendszer szerint az még nem félsivatag. Ahogy élőhelyismereten megbeszéltük, zárt erdőzónában is tud mozgó homobuckás lenni természetes körülmények között is, tehát ez önmagában még nem sivatagosodás. Oké. Mit okoz a klímaváltozás? Ami talán a legkarakteresebb eleme a vizes élőhelyek szempontjából, hogy elkezd kiszámíthatatlanná válni a vízdinamika. Ez a két kép ugyanabban a mocsárban, ugyanott készült, 2 év ábrázol, egy nagyon-nagyon száraz tavaszút, meg egy egészen normálisnak tekinthető tavasz, 22, ez pedig 23 volt. Látjuk, hogy nincsen víz a mocsárban konkrétan. Tehát ahol minden évben meg kéne, hogy álljon a víz tavasszal, ugye ez április eleje, amikor a legtöbb víz van a tájban, akkor, tehát vannak olyan évek, amikor nem telik meg. Idén várjuk, hogy mi lesz a helyzet, de egyelőre még rosszabbnak ígérkezik, mint a 22-es év kezdete volt. Tehát a tavaszi aszályok befigyelnek, és a nyári aszályok azok még durvábbá válnak. Ez egy láposodó mocsár, ugyanúgy a Kis-Sárréten, mint az előző volt, és ez például 22-ben kiszáradt úgy, hogy korábban nem száradt ez, tehát normál években nem száradt ki ez a mocsár. Ennek olyan hatásai vannak, a vízdinamika felborulása, mint Take-Home Message, ennek olyan hatásai vannak, ez az ugrai rét megint csak, mondtam, hogy láposodó közeg volt már az elmúlt időszakban mindenképpen. Itt a Kolokán nagyon-nagyon szépen jelen van az egyik tisztásán, és hogy a Kolokáról megbeszéltük élőhelyismeretből, hogy milyen hinarasokat jelez. Kolokán, hinaras. Nem a kód kell. Vízi hinaras, így van. Lápi hinaras, ugye? Tehát a Kolokán egy kifejezetten lápjelző faj.
Tehát ő egy láb indikátornak is tekinthető ebből a szempontból. Na nézzük meg, hogy ő vele mi történt a 22-es asszály után. 23, 24, kipusztult. Na így mennek tönkre a lápi élőhelyek, hogy vannak olyan fajok, a lápi fajok azok alapvetően ilyenek, hogy nem bírják elviselni azt, ha alattuk nincsen víz, kipusztulnak. Tehát a klímaváltozás lokális fajkipusztulás, fajkihalásokhoz vezet. Egy másik helyzet, hogy hogyan változik a klímaváltozás hatására mondjuk egy láptónak, egy kifejezetten nagy vízterű láptónak a vízdinamikája. Kolontóról hozom a példát. 22-es asszály idején, itt a diagramon, amit Bíró Csaba készített, meg csinál azóta is folyamatosan minden évből, mindjárt nézzünk majd következő évekből, itt az látszódik, hogy korábban a tónak mi volt a maximális vízszintje az év során, mi volt a minimális vízszintje, mi volt az átlag, és mi volt az éves, ez a satírozott felület. 2022-ben így nézett ki a vízdinamika, tehát jóval alatta volt, majdnem, hogy egész évben, január kivéve, folyamatosan, drasztikusan alatta volt a víz szint, mint a korábbi években. 23, az nagyjából normálisnak volt tekinthető, utána volt a 24-esünk, aminek a végén ugye elkezdett kialakulni már az asszályunk, és most így kezdődik az évünk. Tehát mindenkori minimum alatt van egy láptónak a vízszintje, arra, hogyha most nem érkezik anomáliás víztöbblet, tehát olyan, ami nem várt víztöbblet, tehát az átlagon felüli, akkor itt egy nagyon-nagyon komoly, akár nullába való bezúzás lesz. Ami azért probléma, mert hogy a lápi környezet, ahogy megbeszéltük, igényli azt, hogy ott legyen folyamatosan a víz. Ez a téli sásos folt például besült az elmúlt években, tehát konkrétan egy lápi alapmátrixot adó növényfaj, az konkrétan az állományai, pedig erről tényleg azt gondoltuk, hogy ő az egyik legerősebb, legagresszívebb lápi faj, besültek az állományai. Jó, nem pusztult még ki, de konkrétan itt már nincsen, majdnem, hogy nincsen élő töve. Egy másik szituáció, a Kolontó peremén van egy lápréti zóna, ami szépen rendszeresen ki van kaszálva, ezért tényleg nagyon jó fajkészletű, rajta van a mocsári, nőszőfű, meg mindenféle, és itt április 23-án eddig kéne, hogy álljon a víz, sekély víz. Jó? Tehát, hogy, és ez teljesen száraz. Igen? Ugye a madárvilág is omlik össze teljesen, mert az eddig az avasnádat kedvelő különülesíték száma így indul lefele, viszont az újulónádat kedvelő kékvegyek száma meg egyre növekszik és alakul át az élő, tehát hogy ott a madárvilág is, meg a madárkészlet. Ugye eddig, amíg bent a Kolontavon a hangos rétigélyák nagyon jól el voltak ezzel a zsombékoló téli sásos helyen, most megszorulnak kifele a kaszáló rétegre, mert egyszerűen nem újulnak se bent a zsombékoló. Ja, igen. Köszi szépen a kiegészítést, így is van, és spoilereztél, mert hogy ezt akartam én is felvetíteni, hogy nem csak a növények pusztulnak ilyenkor kifelé, nem csak az élőhelyek mennek tönkre, hanem a madárvilág is nagyon komolyakat sérül, és a kétéltű, alapvetően a kétéltű közösségek is nagyon sokat sérülnek. Tehát olyan tájokban van baj most már széles körben elterjedt, például vöröshasú unkával, vagy tarajos GT-vel, amivel korábban fel sem merült, hogy gond lehet. Tehát nem is fogalmazódott meg senkiben, hogy ezek az állományok, ezek bármikor is, bármilyen hatása is csökkenni képesek volnának. Mert hogy eltűnnek azok a kisebb és nagyobb vízterek, amelyek ezeknek szaporodó helyei, és értelemszerűen ez a populáció egy idő után összeomlik. Jó, összefoglalásképpen, tehát az alföldi vizes élőhelyek napjainkban ilyesmi hatások alatt van, hogy beszűkített árterek, megszüntetett nagyobb mocsarak, lecsökkentett kis mocsarak, folyamatosan csökkenő talajvízszint, szárazodó klíma, plusz erre még rájön egy nagyfokú élőhelyfragmentáció, ugye tájok zöme szántva van, és azért nagyon távol vannak egymástól, főleg ezek a vizes élőhelyek, illetve vannak nekünk inváziós növényeink és állataink, és ebben az ellenszélben kéne a természetvédelemnek valahogyan megőriznia az őshonos életközösségeket.
Tehát összességében azt mondhatjuk, hogy a vizes ökoszisztémák egyre összetettebb, veszélyeztető tényező kombinációkkal terheltek, mert hogy ezek kombinálódnak, tehát hogy nem csak az van, hogy ja, van egy inváziós növény problémánk, na bum, igen, de közben van egy szárazodás, egy lecsapoltság, egy fragmentáció, egy stb. Tehát egyre összetettebbek a veszélyeztető tényezők. Oké, és akkor nézzük meg, hogy a természetvédelem erre hogyan tud reagálni, illetve milyen megoldások, milyen eszközök állnak rendelkezésünkre. Kezdjük a kezeletlen vizes élőhelyekkel. Ezeknek az az alaptulajdonsága, hogy nincsen benne semmilyen emberi kezelés. Alapvetően még az emberi hatás is minimális benne, bármilyen jellegű emberi hatás. Ilyen például a Kolontó, ezt szeretem felhozni példának, mert hogy ez egy 1300 hektáros kiterjedésű, teljesen ember által nem kezelt láptó. A Kiskunságnak ugye a homokhátság peremi lábzónájában ő hát mostanra legnagyobb víztér. Jó, így néz ki felülről. Ez alapvetően nem volt mindig ilyen karakterű élőhely. Korábban még a 18. században egy láptó volt, utána lecsapolták, gazdálkodták, tehát konkrétan ilyen gazdálkodás folyt a területén. Szénát kaszáltak, kukoricát termesztettek, stb. Erdőket ültettek bele, stb. Mindenféle ilyenek. Majd pedig elkezdték a 80-as években visszatartani benne a vizet, és mostanra kifejezetten szép lápi élőhely mozaik jött létre belőle. Ez a jelenség, tehát hogy egy korábban intenzívebben használt terület most teljesen ember nélküli, ezt Újvadonnak szoktuk mostanában nevezni, ennek most hát írogatjuk, meg készítjük az irodalmát, itt a linken elértek egy posztert belőle, amiben az alap tulajdonságai az Újvadonoknak le van írva. Az a legfontosabb tulajdonságuk, hogy 30 éve nincsen rajta kezelés, és nincs is tervbe 30-50 évig előrefelé, tehát a jövőben, illetve nincsen benne jelenleg emberi hatás, vagy pedig nagyon-nagyon minimális, tehát a kutatók néha bejárnak, vagy ilyesmi. Ez kell ahhoz, hogy valami Újvadon lehessen, ja, és minimum 5 hektár kell, hogy legyen, tehát a hátsó kiskertben lévő nem kaszált gyepfolt az még nem lesz Újvadon. Jó. Oké, így néz ki belülről ez a kolontavi Újvadon, vannak erdősültebb, vagy erdősödőbb részei, és vannak kifejezetten nagy homogén nádas részei, meg vannak kifejezetten divers, ilyen kis zsombékolós, nádasos, fás mozaikjai. Ebből az üzenet az az, hogy egy magára hagyott terület, az lehet nagyon homogén is, nagyon heterogén is, tehát az, hogy magára van hagyva, az nem feltétlenül, vagy az, hogy magára van hagyva és homogén, ez például egyáltalán nem feltétlenül rossz. Mert vannak olyan rovarfajok, gombafajok, madárfajok, amelyeknek a homogén nagy kiterjedésű nádas kell, van amelyeknek a mozaikos nádas kell, stb. És ezek általában ezeken az élőhelyeken rendszeresen meg szoktak lenni. Jó, ekkora homogén nádast egyébként máshonnan Magyarország területéről egyenlőre nem is ismerünk. Tehát, hogy ez már csak emiatt is unikális, ami ennyire zárt nádas lenne. Jó, ezek a magára hagyott területek, ezek nagyon érdekes dinamikai folyamatokkal jellemezhetők, mert hogy létre tudnak jönni, le tudnak zajlani olyan dinamikai események, amelyek gazdálkodott körülmények között nem. Tehát például az, hogy egy láperdő fogja magát, és összedől. Látjátok, ezek mind kidőlt fák, ott vannak a gyökértányérok, meg mindenféle. És szépen lassan az zárt erdő átalakul egy alapvetően fátlan, ilyen cserjés, sásos mozaikká. Mit csinálna ebben egy gazdálkodott tájrészben az ember? Pikpak gyorsan kiszedné belőle a hasznosítható fát. Na, ezekben a területekben nincsen ilyen belenyúlás, történik, ahogy történik. Illetve vannak olyan helyzetek is, amikor egy gyebből lesz mondjuk egy erdő, vagy egy ligetesebb erdő, ezek is ezeken a területeken tudnak menni ezek a dinamikai, nagyon érdekes dinamikai folyamatok. Oké, illetve ezek a tájrészek a tájainknak a legháborítatlanabb részei, mert hogy nincsen benne se emberi kezelés, se lényegi emberi jelenlét, tehát ez
ha mikroszinten is, tehát tényleg ilyen néhány hektáros léptékben, de kicsit az ember előtti természetbe röpít minket vissza. Most ebben nem menjünk bele, hogy ezt hogyan kell értelmezni, de alapvetően inkább talán az a fő üzenet, hogy olyan ökológiai folyamatok tudnak benne zajlani, amelyek a gazdálkodott táji környezetben nem tudnak zajlani. Mert hogy lekaszáljuk, aminek van, ahol van értelme, stb. Mindjárt meg fogjuk nézni, hogy a kezelésnek mennyire sokféle szerepe van a természeti értékeink megőrzésében, de van létjogosultsága a magára hagyott területeknek is, mert ott nem csak ilyen dzsuva, meg inváziós növények, meg ilyenek lesznek, hanem igenis képes a természet működni bizonyos körülmények között, magára hagyva is. Jó, itt például, tehát mivel a legháborítatlanabb részei, ezért nagyon gyakran a vadak nagyon-nagyon kedvelik ezeket az élőhelyeket. Például a gímszarvas ezeket a kissáréti mocsarakat előszeretettel járja. Kint a parti zónában ilyen cserje visszarágásokat csinál, cserje visszaszorításokat, látjuk a nagyon erős meccés karakterű rágás nyomait. Bent a mocsáron belül pedig kisebb-nagyobb csapákat és tisztásokat nyit a jelenlétével. Ez így néz ki. Itt látunk egy ilyen csapahálózatot, ami az év során, hogyha megnézzük, akkor teljesen eltűnik, majd pedig ősszel, amikor visszamennek ebbe a nagyobb rudlik, akkor kezdenek el újra kialakulni, és lesz belőlük egy ilyen nagyon érdekes keszekusza hálózat. Ennek talán az üzenete az, hogy ezek a magára hagyott tehát ezeken a magára hagyott területeken is nagyon érdekes vegetáció dinamikát befolyásoló folyamatok zajlanak, akár biotikus hatások, tehát rovarok, vadak. Tehát ezeknek a vegetáció dinamikájának a monitorozásában nem csak azzal fogsz találkozni, hogy na, magas lett a vízszint, akkor visszapusztultanád, vagy fordítva, hanem biotikus hatások, vegetáció dinamikára ható jellegét is, vagy hatásait is tudod vizsgálni. Kezeletlen árterek. Tehát mi történik akkor, hogyha az ártérben csinálunk egy ilyen kezeletlen területet mondjuk, tehát egy újvadon karakterű élőhelyet. Itt van egy 1966-os légifotó, a Körös torkolatról. Ugye ez itt a Tisza, ez pedig a Körös befolyás. És ahogy látjátok, itt még kaszált, meg legeltetett élőhelyek voltak a 66-os légifotó készítésének időpontjában, mostanra pedig egy ilyen erdős, fás vegetáció jött föl, ami önmagában nem is lenne olyan nagyon nagy probléma, csak hogy ezek általában adventív fajokból szoktak feljönni hullámtéri környezetben, tehát amerikai kőris, zöldjuhar, gyalogakác, az alapmátrixa ezeknek a magára hagyott területeknek, amelyek természetvédelmi szempontból alapvetően nem igazán kedvezőek, mert hogy a természetvédelemnek ugye a legfontosabb feladata az őshonos közösségek, fajok és életközösségeknek a védelme. Itt a Tisza-tó egyik belső szigetén látunk egy homogén gyalogakácost, tehát konkrétan ez itt nem tudom hány hektár, vagy nem 30, vagy nem tudom mennyi, teljesen homogén gyalogakácos. Na ez is egy újvadon ilyen szempontból, csak egy természetvédelmi szempontból nem kifejezetten előnyös újvadonnak tekinthető. Illetve ugyanennek a szigetnek egy másik része, ez egy zöldjuharos amerikai kőrises spontán erdő. Tehát az az üzenet, hogy van az a szituáció, amikor a teljes magára hagyás az egy nagyon-nagyon komoly természetvédelmi problémába tud torkollani inváziósok tekintetében. Elsődlegesen itt most növényzeti szempontból nézem én az egész rendszert, mert hogy ebben is tudnak költeni madarak, és ebben is tud táplálkozni 3 típusú rovar, 3 faj, tehát hogy alapvetően ezek se annyira rosszak, mint a szántóföld, tehát annál azért tényleg jobbak, de természetvédelmi szempontból azért nem egy kifejezetten kedvelt élőhely típus, vagy egy élőhely karakter.
Jó, és akkor nézzünk bele, hogy különböző kezelési típusok hogyan hatnak, vagy különböző kezelési típusokkal hogyan tudunk hatni a vizes élőhelyekre. A legeltetést fogjuk először megnézni. Abból is a szarvasmarha legeltetéssel fogjuk kezdeni. A szarvasmarha alapvetően a magas mocsári növényeket különbözőképpen eszik vagy legeli. A nádat például fantasztikusan szereti. Még előregedve is kifejezetten szereti, akkor már csak lelevelezi egyébként, de hogyha növés közben tudja legelni, akkor teljesen folyamatosan képes tőre rágni alapvetően. Tehát a nádat nagyon szereti. A gyékényt csak fiatalon eszi, utána már nem fogja enni a gyékényt, csak amikor zsenge, még június közepéig még nagyjából eszi, utána már nem nagyon fogja. A tavikákát viszont soha nem fogja enni. Tehát abba bele-bele csíp, mert nem mondom, hogy nem, tehát itt is látunk ilyen lecsípett szárakat, de elsődlegesen csak tapossa. Tehát itt egy taposási hatása lesz a szarvasmarhának, nem pedig legelési. Szervusz. És akkor vannak olyan fajok, amelyeket csak nagyon-nagyon frissen, egy másodperc, Bence, csak nagyon-nagyon frissen legel, ilyen például a sásfajok, tehát ezek a partisás, mocsári sás, amikor kihajt koratavasz, középtavasszal, májusban, akkor előszeretettel minden ét is leeszi, utána viszont már hozzá sem nyúl. Igen? Nekem olyan kérdésem merült fel, hogy a mocsarakat bivajokkal... Mindjárt fogunk beszélni róla. Az lesz a következő fejezet. Jó. És ennek eredményeként, hogyha mondjuk egy ilyen mocsarat, ami korábban nem volt legeltetve, vagy 30 éven keresztül, elkezdünk legeltetni óvatosan, finoman, akkor szépen lassan elkezdenek majd ezek a homogének foltok, gyékényes foltok felnyílni, és egyre diffúzabbá válik a magas mocsári növényzet és a nyílt vizeknek a mátrixa. Még egy évet, hogyha előrébb megyünk, már nagyot nem változik a rendszer, fel van nyílva. Alapvetően ez is itt a célállapot, tehát ennél jobban nem szeretnénk eltüntetni belőle a gyékényes mozaikot, mert hogy nagyon-nagyon szép mozaikos élőhelyé válik. Többek között a kintebbi, mondjuk emberi mozgás elől el tudnak menekülni a belti víztérre a madarak, stb. Tehát ez kifejezetten jó hatása van, itt kicsit közelebbről az első év legeltetése és úgymond a mostani állapot között látjátok, hogy hogyan nyílnak föl ezek a gyékényesek. Tehát az üzenet az az, hogy a marha legeltetéssel szépen lassan fel lehet nyitni egy záródó mocsarat, nem cél teljesen eltüntetni, vannak olyan szituációk, amikor inkább ezt választják, de mi a Körösmaros Nemzeti Parkban inkább ezt az élőhely struktúrát preferáljuk, amikor legelő tavakról gondolkodunk, mert hogy az a megfigyelésünk, hogy ez sokkal-sokkal több madárfajnak kedvez, mint hogyha teljesen gyékénymentes lenne az egész terület. A legeltetés, amivel ezt csináljuk, ez augusztus, szeptember, októberi legeltetés, tehát a költési időszakon kívül, ekkor már olyan mérsékelten hat a jószág a gyékényesekre, tehát látjátok, így szépen lassan csak átjárja, átlegeli az egészet, nem diszturbálja olyan nagyon-nagyon durván, és ahol viszont nagyon fel szeretnénk nyitni, mert nagyon azt szeretnénk, hogy egy nagyon pionír közeg jöjjön létre, oda viszont rá kell szorítani. Akár ki is szoktuk egészíteni szárzúzással vagy ilyesmivel, és ami a legeffektívebb, az amikor ősszel a víztöltés megtörténik, akkor is még folyik a legeltetés, mert akkor a felázó iszapból még jobban ki tudja taposni ezen a részen a növényzetet, és ezért még pionírabb közeg tud létrejönni. Ezek így néznek ki utána tavasszal, és a pionír közegnek köszönhetően nagyon nagy mennyiségű madárfaj, parti madárfaj költ ezeken. Mert hogy nagyon-nagyon régóta benne vannak a tájainkban ezek a legeltetéssel érintett iszaposra kilegelt mocsárpartok, 10 millió éve, tehát hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon régen, ugye az eléggé nagy idő. Evolúciósan rá van már állva egy faj közösség, mind hínár, vagy tehát mind iszapnövények, mind parti madarak, mind
rovarok, stb. Tehát ez egy életközösség, amit így valójában létre tudunk hozni. És általában még a tájainkban szerencsére megvan, mert hogy a természetes herbivór fauna kiírtását utána követte a legeltető állattartás, ugye ez a bronzkorban történik meg ez a váltás, és onnantól kezdve a hagyományos állattartás, hogy az állattartás az ember úgymond ezt a nagyon-nagyon hosszú evolúciós időléptékben ható jelen karaktert. Oké. Például a gólyatöcsfészkel, ilyen, bébic, nagygoda, stb. Ezek költenek az ilyen pionír iszap felszíneken, itt látjuk például a kis fiókáját, és pont emiatt az a javaslat, hogy költési időben ezeket az élőhelyeket nem érdemes kezelni, mert hogy ő ugye azt csinálja, hogy elbújik, és hát hogyha mondjuk kutyával forgatod a gulyát, akkor egy idő után lesz belőle egy gólyatöcsfióka pont zip, tehát alapvetően nem biztos, hogy túl fogja élni, vagy a tojás, vagy ilyesmi. Jó, tehát alapvetően az a fő javaslat, hogy ezek ne legyenek kezelve akkor, amikor költési időszak van, mert hogy pont azért csináljuk meg az év többi részében ezt az élőhelyet ilyenné, hogy ott hatékony költések tudjanak lezajlani, szembe a táj többi részével egyébként, mert hogy a belvizek mentén most már nem nagyon tud költeni a gólyatöcs, hiába állt át az 1970-es években egészen jellegtelen belvizes foltokra is, akkor még volt belvíz, most már nincsen belvízfolt, tehát alapvetően, hogyha a természetes mocsarakban nem tartjuk ezeket az állományokat fönn, akkor alapvetően a tájunkban nem igazán fog tudni költeni a gólyatöcs. Oké. Mocsarak legeltetés a bivajokkal. Jó, hogyan történik ez? Alapvetően úgy, hogy a bivajok kifejezetten nehezen pásztorolhatók egyébként, tehát a legtöbb bivaj legeltetés az villanypásztor vagy villanykerítésen belül történik, vagy egész évben ott van a bivaj a mocsárba bezárva, vagy csak a vegetációs időszakban. És a dagonyázásával, amit ő nagyon-nagyon szeret csinálni, még koratavasszal is, látjátok, nem iszonyodik a víztől, hidegben sem, azzal olyan hatást ér el, hogy az ilyen zárt mocsári vegetációból néhány év alatt, mondjuk egy 15 év alatt, egy ennyire nyílt élőhelyet tud varázsolni, ugye ez a mórahalmi nagy széksós tó esete, ami korábban teljesen el volt nádasodva, egyébként azért volt elnádasodva, mert lecsapolták, és ezért kimosták belőle a sót, tehát ez nem egy természetes elnádasodás volt. Azt utána a vízdinamika helyreállítását követően legeltetéssel és nádaratás és szárzúzás és mindenféle kombinációval szépen fokozatosan ilyen nyílt szikestóvá sikerült visszaalakítani. Gólyatöcs, bíbic, gulipán, tehát hogy eléggé gyorsan lereagálja ezt a és valójában a bivajok, amellett, hogy nádasok felnyitására nagyon-nagyon alkalmas, valójában egy ilyen mamut analógia, vagy ormányos analógiát tud képviselni a mostani legeltetési rendszerünkben, hogy ezeket mi kiírtottuk, mind a mamutot, mind pedig az interglaciálisokban itt élt kopasz erdei őselefántot, tehát ami egészen hasonló volt, mint a mostani elefántok. Ezeket mi mind kiírtottunk, ez egy humán hatás, hogy ezek már nincsenek jelen itt, és őket nagyon-nagyon szépen tudja, ha nem is 100%-osan, de ezzel a dagonyázásával nagyon-nagyon olyan diszturbancia rezsimet tud visszahozni a mi mocsarainkba, mint korábban volt. Jó. Nedves réteg kaszálása. Tehát a legeltetésről most átmenjünk a kaszálásra. Itt ez a páhi réteg, amit látunk a drón felvételen, ez egy hatalmas nagy legelő blokk, ez pedig egy hatalmas nagy kaszáló blokk. Nagyon-nagyon hasonló termőhelyi viszonyok vannak mind a két oldalt, és ezért nagyon jól össze lehet. Aki még szakdolgozott témát keres, akkor ezt tudom ajánlani neki. Mert hogy itt húzamos ideje már legeltetés folyik, itt meg húzamos ideje kaszálás folyik, és például ez egy olyan kép, ami látszódik is, egy vegetációs különbség, tehát konkrétan a kakas címer, ez itt nagyon jól megmutatja, hogy a kaszálón egészen más
faj kombinációk fordulnak elő, mint a legelőn, ahol a kakascímer az nem sárgálik már távolról. Tehát vegetációs változásokat tud okozni a gyepekben. Emellett van azért egy eléggé komoly hatása. Mi történik ezen a képen? Miért vannak itt a gólyák? Táplálkoznak, ugye, amin átment a gép, ugye a így van. sérült állatoknak, ugye, aminek eltűnt a védelem. Így van, tehát ők nem potyára vannak itt, hanem őrült mennyiségű dög, meg sérült jószág, könnyen elkapható sérült jószág keletkezik kaszálás során, illetve le is megy a vegetáció, amiben ugye korábban el tudtak bújni ezek a fajok, és ilyenkor kb. Feleszik azokat, akik sérültek, vagy megdöglöttek, vagy akik túlélték esetleg a kaszálást, ezt is. Tehát alapvetően mind rovartanilag, elsősorban rovartanilag, de egyébként madár szempontból is, meg kétéltű szempontból is, egy kaszálás azért eléggé komoly diszturbanciát jelez, elég komoly hatása van. Ugye egészen mások voltak a hagyományos gazdálkodási rendszerben történt kézikaszálások, amivel alapvetően azért eléggé lassan, még hogyha egy tényleg félfalu ráállt egy grófi uradalmi gyepekre, még akkor is nagyon-nagyon lassan és kíméletesen vágták azt le. Általában vagy korán is, akkor vissza tudod még hajtani, vagy pedig későn, aratás előtt és után kaszálták, ugye, ezeket a gyepeket. Tehát ahhoz képest egy gépi kaszálás, itt látjátok a levágott szénának a darabjainak, ugye a szálását, hihetetlen roncsolással jár egy kaszálás. Kaszálni alapvetően nem befelé szoktunk, mint ahogy a képen látszódik, nemzeti parkos kaszálás zárója bezárva, hanem mindig kifelé. Miért? Így van, ki tudjon, ne legyen beszorítva, mert ugye megy befelé, itt a végén megbújik az őzike, azt csókolom az utolsó fordulóval. A páhírétekről megint hozok egy képet, vagy egy mini sztorit, mert hogy én azt gondolom, hogy Magyarországon itt zajlik legnagyobb kiterjedésben igazán természetvédelmi szempontú kaszálási rendszer, mind magángazdálkodók, tehát magántulajdonosok irányításával, mind pedig nemzeti parkos kaszálások, nemzeti parkos gépekkel történik kaszálás. Itt például olyat látunk, hogy augusztusban kaszált plac, szeptemberben kaszált volt, májusban kaszált, és 10 éve nem kaszált. Tehát mozaikos az egész, és amikor úgymond a szeptemberi kaszálás megtörténik, akkor már az augusztusi is megsarjad, meg a májusin is van már egy rendesebb sarjú, illetve benne vannak mind a hosszú távú hagyásfoltok, 10 éves, mind pedig a rövid távú, tehát éves vagy 2 éves, esetleg 3 éves hagyássávok is benne vannak, amelyek mindjárt megnézzük, hogy miért lesz fontos. A 10 éves hagyásfolt, ez egy kísérleti projekt egyébként, egy kísérleti fennhagyás, Bíró Csaba nevéhez kötődik megint csak. Az volt a kérdés, hogy mi történik hosszabb távon ezekkel a gyepekkel, hogyha nem használjuk őket. És az történik, hogy alapvetően elkezd elavarosodni a gyep, eléggé masszívan, emiatt el is kezd fajszegényedni, de közben, ami még a problémásabb talán, hogy adventív fajok kezdenek el benne, itt ugye szolidágó, klonálisan terjedni. És ez szépen lassan benyeli ezeket a gyepfoltokat. Tehát kaszálni úgy néz ki, hogy kell. Tehát ez egy olyan idézőjelben rossz, amit, hogyha nem csinálunk meg, akkor a növényzet, amihez kötődik egyébként a rovarfajkészlet, és a kétéltűek, és a madarak, stb., az megszűnik. Tehát az tönkre megy, és lesz belőle egy nádas, amerikai aranyvesszős dzsuva. Nevezzük így most az új vadont hirtelen. Jó. Jó, tehát, hogy kaszálni kell, és valójában azt kell megtalálni, hogy hogyan lehet harmonizálni ezeket a hatásokat. Azt látjuk például, hogy egy ilyen 1-2 éves, vagy pedig egy ilyen 3-4 éves fennhagyás még nem okoz vegetációs átalakulásokat szerencsére, tehát ilyeneket bátran lehet csinálni a rendszerben, és azért fontosak ezek, mert hogy
vannak olyan fajok, amelyek például kórós szárba petéznek bele, miközben ő belerakja a petét, és mi alatt megnő, addig kifejlődik, ormányos bogarak szoktak ezek lenni, meg ilyenek, és a végén pedig kirepül belőle szépecskén. Csak hogy vannak olyan fajok is, amelyeknek nem elég ez az első éves, mert akkor elég lenne ugye októberben lekaszálni, és akkor ezeket a fajokat kielégítettük. Vannak olyan fajok, amelyek az elszáradt kóróba petéznek bele, ugye következő évnek a tavaszán, és csak következő év tavaszán fognak abból kikelni. Tehát nekik minimum 3 évnyi fennhagyásra lesz szükségük, és ezek nem csak közönséges fajok, hanem vannak köztük Közép-Európára, vagy ilyen szubpannon endemizmusok is, mint például a magyar szitkár, ami kifejezetten a mocsári kutyatejnek a kórójába petézik bele, az elszáradt kórójába, majd pedig kell ki belőle harmadévre, ugye. Úgyhogy ezeknek a fennhagyott sávoknak a szerepe az nem csak madárvédelmi, ezért nem is csak búvósávnak szoktuk mostanában nevezni, hanem hagyássávoknak, mert hogy ez alapvetően egy sokkal generálisabb dolog. És ugye látjuk, hogy rovartani szempontból, illetve az avas, tehát nem csak a szárban tudnak fontos fajok előfordulni, hanem a felgyűlő avarban is, tehát a kicsit erősebb avarban is nagyon fontos fajok tudnak előfordulni, illetve hát nem is tudjuk teljesen azt, hogy még mik, tehát szárra ráköltöző gombafajok akár, egysejtűek, mit tudjuk mi. Alapvetően még csak most kezdünk ebbe egyáltalán gondolkodni, hogy mennyire sok faj kötődhet ezekhez az avas szárakhoz. Illetve hát madártani szempontból sem elhanyagolhatók a fennhagyott részek, rengeteg sok mag, illetve hát rengeteg sok rovar, pók, stb. Fordul ezeken elő, ami télen ellenségül tud szolgálni a madarak számára. Úgyhogy a fő üzenet ebből az, hogy változatos búvósáv rendszerekkel a kaszálás hátrányai és előnyei harmonizálhatók. Mert hogy lesz neked fennhagyott sávod is, fennhagyott biomasszád is, kóród is, stb. De közben meg nem lesz 3-4 évnél tovább fennhagyott, tehát nem fognak elindulni olyan vegetáció dinamikai folyamatok, amelyek tönkreteszik azt az élőhelyet. Jó, tehát ezt kell összeharmonizálni. Itt aki ilyet szeretne élesben látni, annak tudom javasolni, hogy menjen el, mert hogy nagyon-nagyon sokféle fennhagyási módszer, kaszálási módszer van itt kipróbálva a páhiréteken. Jó, szárzúzás. Szárzúzással mit tudunk csinálni? Ugye, hogyha a kaszálás már egy barbár dolog volt, akkor a szárzúzás aztán még inkább, mert az aztán tényleg ledarálja egy az egybe az egész rendszert, amit csak talál földfelszín fölött. Ettől függetlenül mégis használja a természet, nem mégis használjuk, mert hogy bizonyos közösségek csak így tartatók fönn, csak így jól védhetők meg. Például van egy olyan inváziós cserjefajunk, mint a cserjés gyalogokác, és az előszeretettel szeret ilyen humid környezetben, egy ilyen mocsárréti környezetben bedurranni, és elborítani mocsárréteket. Itt látjuk ezt az állományt, ez 10 éve van folyamatosan szárzúzva, minden évben 1 vagy 2 alkalommal leszárzúzzák, és még mindig kihajt, és még mindig bírja. Annyit sikerül elérni ezzel, hogy ugyan a gyalogokác nem pusztul ki, de a mocsárrét az regenerálódni képes, tehát a mocsárréti fajok azok meg tudnak jelenni. Ott van nagyon sok, látjátok a mocsári kosborokat például. Viszont, hogyha nem kezeled, akkor értelemszerűen néhány éven belül megint egy teljesen homogén gyalogokácos rendszer lesz belőle. Tehát ez a fajkészlet fenntartás, ez egy nagyon-nagyon kezelésfüggő, ugye ez a prezervációval szemben, ami ugye a folyamatokat védi, a konzerváció, tehát egy adott állapotot fixálunk be, és úgymond a szukcessziót, vagy bármilyen típusú vegetáció dinamikai változást, azt meggátlunk ezzel, hogy kaszáljuk a területet, vagy zúzzuk, vagy legeltetjük. Oké. Ártérből is hozok egy példát, csak hogy lássátok az általánosságát, vagy az univerzalitását ennek a jelenségnek. Olyan területeken, ahol a
kaszálás és a legeltetés egyaránt gyötri a gyalogakácot. Ott is az történik, hogy ez például egy teljesen lelegált állomány, ez egy hónappal később, ugye 2 hónappal később. Tehát így kilevelesedik, miközben a gyalogakácot a marha eszméletlenül szereti. Kb. Mint a lucernát úgy tömi magába, tehát tényleg mindent lerág, amit csak lehet. Csak hogy a gyalogakácunk az annyira kis talpra esett, hogy amit lerág, az még abban az évben, ugye ez augusztus, tehát ez júniusban vagy júliusban rágta le, abban a hatalmas nagy szárazságban még kihajt, sőt, mi több, még újra virágzik. Tehát nem csak, hogy a termését beéleli, mert azt a marha nem szereti, mert nagyon magas az illóolajtartalma, és meghagyja, tehát az még termésedik, de még újat is virágzik, és újat termésedik. Tehát generatív módon, vegetatív módon nagyon-nagyon megújuló képes. Tehát azt lehet mondani, és ez nagyon-nagyon sok, tehát ez igazából azt lehet mondani, hogy nincsen erre ellenpélda, hogy a zúzás és a legeltetés együttesen az nem tudja kivinni a gyalogakácot. Tehát nem tudjuk ezzel kipusztítani, annyit tudunk elérni, hogy a mocsárrét az életben marad alatta, vagy regenerálódik alatta. Jó, visszatérve erre a gyalogakácos példára, mert hogy itt oké, hogy a külső részen zúzták már 10 éven keresztül, de ennek a résznek is most nekiálltak az elmúlt 30 évben, és le lett zúzva először 2022-ben, ez így nézett ki, ez egy ilyen jó arasznyi mulcs réteg volt rajta, ugye ez 4 méter magas gyalogakácos le lett zúzva, úgy, hogy a talaj felső 5 centije is át lett zúzva, ahogy semmilyen komolyabb értékes növényfaj nem fordult már elő alatta, tehát ezt meg lehetett tenni csinálni, szárazgyepp picserések, ilyeneket nem csinálunk értelemszerűen. Ez így néz ki, éger fák vannak benne meghagyva, és az, hogyha összehasonlítás alapúan nézzük, akkor így nézett ki az eredeti, így nézett ki az első év levágása után, ugye a következő év júniusában, utána pedig 2024 koranyáron pedig így nézett ki. Tehát volt rajta egy kifejezetten komoly vízállás, ami amellett, hogy madárparadicsom volt tavasszal, majd pedig nyáron ennyire sokan, ezt felraktam egyébként a Facebookra egy ilyen kis körösmorosos beszámoló keretében, és hát a legtöbb ilyen reakciójel az a szomorú fej, meg hogy miért kellett a gyalogakácot innen kiírtani, meg minden, mert hogy egy olyan iszapfelszín képződött a helyén, ami teljesen gyalogakácmentes. Tehát kipusztult a gyalogakác, ez azért annak volt köszönhető, hogy 2-szer volt lezúzva, ugye, plusz még utána volt egy húzamos, vegetációs időt is bőven érintő vízállás rajta, és egész egyszerűen nem volt oxigéne a gyökérzetnek, illetve nem volt lombja, amiből ki tudta volna húzni magát, hanem egész egyszerűen befulladt. Ilyenre egyébként máshol még nincsen példa, tehát ez egy teljesen újszerű eredmény, és ez a take-home message belőle, hogyha egy gyalogakácost ki akarsz írtani, olyan szituációban, ahol rendszeres vízállás van, akkor ki lehet. Le kell zúzni néhányszor, várni kell a nagy vízre, és be fogja magát fullasztani. Viszont tudni kell, hogy minden mást is. Tehát itt a nád is, a sás is, minden kidöglött. Ezek szépen lassan vissza fognak települni, már most települgetnek visszafelé, illetve nagyon értékes iszap vegetáció van már most rajta, tehát nem kell, hogy sírjon senkinek se a szája. De hogy alapvetően ezt tudni kell, hogy ez talán egy ilyen tényleg nagyon-nagyon hatásos módja a gyalogakác úgymond egy menetben történő kiírtásának. Jó, ez mocsárréti környezetben azért nem fog tudni megtörténni, mert hogy ott nem szeretnénk, hogy a mocsári kosbor is kipusztuljon a gyalogakáccal együtt. Magyarán nem fogunk olyat árasztani rajta, hogy a gyalogakác. Inkább azt csináljuk, hogy éveken keresztül kezeljük, de nem cél az, hogy magát az eredeti élőhelyet, amit meg szeretnénk menteni, ugye, a gyalogakáctól, pont, hogy azt tegyük tönkre. Jó, szárzúzással nem csak fászárú dolgokat lehet bíbolni, hanem lágyszárúakat is. Itt például egy szikes tóban beindult a nádasodás, és abból zúztak ki kisebb-nagyobb foltokat. Mutatom egy mocsár példáján, itt talán jobban látható. Volt egy elnádasodott mocsarunk, és abban szeretnénk azt, hogy egy ilyen a legelő tó karakterek előjöjjenek, tehát úgymond ilyen pionírabb iszapfelszín, de hát legeltetjük 3-4 éve, és még mindig nem nagyon akar előre menni a dolog,
úgy, hogy azt csináltuk, hogy kicsit meggyorsítjuk a dolgot, és kizúztuk, most már második évben van kizúzva, egy adott része a mocsárnak. Látjátok, hogy ez egy kifejezetten nagy, arrafelé elnyúló mocsár, egy picike részt kizúztunk belőle, és azt várjuk, hogy itt a legelő tó karakter az jobban, gyorsabban ki fog tudni emiatt alakulni, tehát úgymond akkor is zúzunk, hogyha meg szeretnénk gyorsítani, vagy hatékonyabbá szeretnénk tenni valamilyen típusú kezelési folyamatot. Jó, zúzást még lehet használni őshonos cserjefajoknak a zúzására is. Ennek is tud létjogosultsága lenni. Most nem száraz élőhelyekről beszélünk, hogy nem sztyeppréti példát hozok, hanem túrjánvidéki példát hozok, ahol ilyen elrekettyésedett egykori mocsári, lápi, magaskórós, cserjés mozaikokat kezdenek el újra kaszálhatóvá tenni, fokozatosan egyre beljebb zúzva ezeken a területeken. Ugye ezek fantasztikusan fajgazdag gyepek, ezek kis újvadonok, de ugye a természetvédelem most kezdelgeti észrevenni, hogy ezek is értékesek a tájban. Mindegy is, akkoriban még nagyon ment ez, hogy ezek értéktelen dolgok, tehát szüntessük meg őket. Alapvetően legalábbis nagyon ez a szemléletmód volt akkoriban még, 2015 környékén, tehát nagyon sok ilyen rekettyés túrjánt azt szárzúzással, legeltetéssel elkezdtek visszanyitni, újra gyeppé alakítani. Tehát úgymond ilyenekre is lehet használni a szárzúzást, mint ahogy az első képen, ahol a szárzúzó maga be volt mutatva, ott például a páhi erdő, tehát az a közös erdő szegélyeinek a cserjései, ami nagyon értékes növényzeteket, lágyszárú növényzetet hordoz, azt például rendszeresen szárzúzóval kezelik. Téli, mozaikos, stb. Tehát nagyon elővigyázatos. Jó, és bevezető, vagy mi az befejező fejezetként vízmegtartási lehetőségekről csak egy pár szó. Alapvetően milyen vízvisszatartási vagy vízmegtartási verziók vannak, most a teljesség igénye nélkül a három legfontosabbat fogunk bemutatni. Az egyik a vízvisszatartás. Ez arról szól, hogy van nekem egy mocsaram, ami korábban mocsár volt, majd pedig lecsapolták, mert belehúztak egy csatornát, majd pedig a természetvédelem elérte, hogy újra mocsár lehessen, tehát vissza lehessen benne tartani vizet. Itt a Nagyzsombék mocsarát látjátok, környező szikespuszta, itt az alján van egy műtárgy, amivel el lehet zárni, vagy szabályozni lehet a kifolyó víz mennyiségét, és itt szépen a visszatartott víz az vissza tudta regenerálni azt a mocsarat, ami korábban is volt. Ugye ez akkor működik, ha van nekünk kellemes mennyiségű csapadékunk. Hogyha nincsen csapadék, akkor nem működik. Tehát egy normális évben, 2021 az még egészen normális volt, akkor így nézett ki ez a mocsár május végén, és így nézett ki például tavaly. Csak a csatornában volt valamennyi kisvíz. Tehát a vízvisszatartás csak ott működik, ahol csak akkor működik, így van, így pontosabb, hogyha van csapadék. Hogyha nincsen csapadék, akkor ez sajnos nem működik, mert hogy hiába tartom én vissza, hogyha az üres, a bevezetőben volt az a kép, ha az üres az a mocsár, akkor hiába, tehát az a mocsár is teljesen el volt benne zárva minden, és ennek ellenére nem tudott megtöltődni vízzel. Jó, a Nagyzsombék is tipikusan ilyen. Ezek a szikespusztai mocsaraknak egy jó nagy része egyébként ilyen, hogy tartanánk mi vissza benne vizet, csak hát nincsen víz. A másik az a vízpótlás. Mert hogy vannak olyan helyzetek, ez például a Kissánrétnek már egy korábban említett mocsárfoltja, ahol itt lehet beletölteni vizet, ez egy csatorna, úgy néz ki, hogy ez konkrétan ez a mocsár innen volt fotózva, itt jön be egy csatorna, és ebből a nagyobb csatornából lehet vizet betölteni. Őszi víztöltésre van lehetőség, ami azért is nagyon értékes, mert akkor még általában a folyóink alacsony vízszintűek szoktak lenni, tehát nem annyira nagyon könnyű belőlük vizet kiemelni. Itt viszont halastavak vannak, legécsi halastavak, amik a téli halászás előtt kiürítik belőle, vagy leürítik belőle a vizet, és ez alapvetően elfolyna bele a Körösbe, utána meg a Fekete-tengerbe egy idő után, de a természetvédelmi őr, Tóth Imre, ő vízügyes volt korábban, ezért csinyát, bínyát, mindenét tudja a vízkormányzásnak, és szépen az évek során pályázatokból kiépítettek egy olyan meglévő csatornákra alapozott zsilip hálózatot, amivel
pontosan, gyönyörű szépen tudják tölteni azokat a mocsarakat, amelyek most ebben a klimatikusan szélsőségesedő rendszerben nem töltődnének meg maguktól, így viszont teljesen tökéletesen meg tudnak töltődni. Tehát konkrétan vízvisszatartás tekintetében 1,5 millió köbméter tartanak vissza csak a Kis-Sárét törzsterületen ilyen típusú mocsarakban, és ennek körülbelül az 1/3 az ilyen vízpótlás alapú, tehát nem csak megfogom a vizet, hanem odaviszem a vizet. Ez például az acskózug, ami az előző, ez a mocsár, ez konkrétan ez most. Tehát ez most múlt heti kép, vagy igen, február elejé kép konkrétan. Azért a Tiszántúlon nem sok helyen látsz most ekkora vízfelszínt. Jó, ez a vízi madarak szempontjából, vízi életközösségek szempontjából kruciális. Tehát amikor a tájban sehol máshol nincsen, és erről is rakhatnék be egyébként egy műholdfotót, tehát sehol máshol nincsen egy darab mocsárfolt, egy darab belvíz, semmi, akkor ez a Tóth Imre által vízpótolt 4 mocsár az, amiben a vízi madarak 90%-a ott van, ami éppen nem a halastavakon van. Jó? Rendszeresen ezek ugye sokkal jobb költő és táplálkozó helyek, mint a halastavak, tehát önmagában halastó megléte az nem pótolja ezeknek, viszont erősíti a jóságát ennek, mert hogy ezek folyamatosan ide-oda mennek, hol bemennek a halastóra, hol kijönnek ide, itt költenek, de a halastóban nevelik a fiókát, vagy a halastóban költenek, és itt nevelik a fiókát, különböző kombinációk vannak, de mindenképpen nagyon-nagyon nagy jelentőségű vizes élőhelyek tudnak így létrejönni. Igen, és van ugye a harmadik, amiről azért a sajtóban is eléggé sokat lehet hallani, az árvízzel való elárasztás. Ez ugye eléggé adott lenne, tehát ez olyan kicsit olyan, hogy miért nem csináljuk típusú alapú, alapvetően megszokás miatt. Az a tulajdonviszonyi hálózat vagy rendszer, ami kiépült az elmúlt 150 évben, az hozzászokott, az konzervatív, az hozzászokott valamilyen művelési ághoz, és ezért ez a gazda, akinek egyébként egy kifejezetten nehezen használható belvizes szántója van, és ezért szenved a művelésével, az bármikor dönthetne úgy, hogy figyelj, ártér. Tehát, mert hogy ez korábban ártér volt, úgyhogy nagyon nagy potenciál lenne abban, hogy újra egykori ártéri területeken megtörténhessen az árvízi elárasztás. Oké. Jó, és már csak tényleg zárásként, természetvédelmi célú vízmegtartás hol és hogyan. Igazából nem is a hol, mert azt eléggé tudjuk, meg látjuk, természetes mocsarak, szántók, ugye belvizek, ugye ezt egészen ilyen jó kis flexibilis gazdálkodással egészen jól le tudja a gazdálkodás is követni, tehát hogyha van víz, akkor nem művelem, hogyha meg nincs víz, akkor meg művelem, tehát hogy nem kéne túlreagálni azért ezt a belvíz dolgot, és hát ilyet azért soha nem kéne most már látni, ilyen klimatikai körülmények között. Becsületére legyen mondva a gazdálkodónak, hogy ez 2014-es kép, tehát nem mostani, de biztos találnánk most is ilyet, hogyha lenne belvíz. Illetve felhagyott halastavakban, és ami talán, és erről kevesebbet szoktunk beszélni, hogy hol nem érdemes vizet visszatartani, mert hogy most van ez a sunk, hogy így mindenhol is legyen víz, azért azt látni kell, hogy a víz az hat a rendszerre, tehát a hiánya is hat, de hogyha túl sok van, az is hat. Tehát, hogyha például van egy mocsárrétem, és abban soha nem szokott húzamosabban állni a víz, csak télen egy bokáig érő vízborítás szokott lenni, ami májusra már leszárad, de arra, hogyha én ráereszek egy ilyen bővízű visszatartást, ami egész évben pangóvizet csinál, vagy mondjuk csak tehát, hogy fél méter víz, és utána az csak augusztusra szárad le, ha egyáltalán leszárad, akkor végtelen át fog alakulni nekem az élőhelyem. És ez egy természetvédelmi szempontból egy kedvezőtlen élőhely átalakulás lesz, mert egy nagyon-nagyon fajgazdag mocsárrétet átalakítottam egy alapvetően nagyon fajszegény mocsárrá, tehát ez nem annyira nagyon javasolt, tehát nem szabad így hozzáállni, hogy bárhova árasztunk, az úgy jó lesz, és természetvédelmi szempontból is. Ezért van az, hogy az a program, ami most elindult, ez teljesen friss, néhány hetes programról van szó, ugye a Vizet a tájba
igénylési bejelentő felület ez, ahol a gazdálkodók bejelenthetik azt, hogy én vizet szeretnék visszatartani, és utána azt a vízügy és a természetvédelem elbírálja, hogy ott lehet-e. Na az alapvetően azért van a természetvédelem ebbe bevonva, mert hogy nem lenne jó, hogyha nagyon-nagyon értékes mocsárréteket árasztanánk el, és úgymond pusztítanánk ki onnan a mocsári flórát és faunát is egyébként egyben. Jó. Köszönöm szépen a figyelmét, én alapvetően ennyit gondoltam volna most erre az alkalomra, és akkor csinálhatjuk azt, hogy én a felvételt azt leállítom. Igen. És akkor kérdésetek nektek van-e, illetve Keszthelyről van-e hozzám kérdés, mert hogyha nincs, akkor a keszthelyektől elbúcsúzunk. Keszthelyről van kérdés hozzám? Úgy látom, nincsen. Nagyon szépen köszönjük, Ábel. Sziasztok! Hello, hello.